jó hír az allergiásoknak, később virágzik a parlagfű, a nagy meleg miatt megállt az allergén növény növekedése, viszont júliustól a hatóság már ellenőrzi a parlagfűvel fertőzött területeket, és ahol nem kaszálnak, nem írtják a gyomot, ott bírságolnak is. Július vége, augusztus eleje a parlagfű szezon kezdete. A pollen jelentésekben már szerepel a leggyakoribb allergén növény, hiszen az ország déli területein mindig hamarabb virágzik. A jelenlegi nagy meleg ideiglenesen visszaszorította a növény fejlődését. A törvényi előírásoknak megfelelően július 1-jével már elindultak a hatósági ellenőrzések. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében évről évre csökken a parlagfűvel fertőzött területek nagysága, de még így is tavaly több mint 295 ezer hektár területet ellenőrzött a hatóság, és összesen több mint 2 millió forint bírságot fizettek a föld vagy terület tulajdonosok. Idén is lesz légifelderítés augusztus elején és közepén Szabolcs megyében. A hatóság az országos rendőrfőkapitányság rendészeti parancsnokságával együttműködve végzi az ellenőrzést. Fontos, hogy a virágzás előtt mentesítsék a gyomnövénytől a területeket, hiszen így előzhető meg, hogy a virág pollenje a levegőbe kerüljön, és a gyom írtását egészen ősz végéig folytatni kell. A légúti allergiások zöme a parlagfűtől szenved. A szakorvosok azt ajánlják, az allergiás betegek időben akár már most kezdjék el szedni gyógyszereiket. A témánál maradunk, a vendégem a stúdióban Sipos Tibor úr, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei kormányhivatal élelmiszerlánc biztonsági és földművelés ügyi főosztályának főosztályvezető helyettese. Jó estét kívánok, üdvözlöm! Az országban körülbelül olyan 5 millió hektárnyi területen találnak parlagfüvet, most a különböző megyékben, különböző nagyságú területeken. Az elhangzott az iménti bejátszásban, hogy évről évre javul a helyzet, javul a tendencia, de még így is Szabolcs-Szatmár-Bereg megye egy erősen parlagfűvel szennyezett területnek számít. Ön szerint miért? Jó estét kívánok! Hát a jellemzően ugye a megye több tájegységből áll. A legnagyobb rész a nyírség, és a nyírségi homokon nagyon jól érzi magát ez a növény. Azt is hozzá kell tenni, hogy nagyon sokat javult a helyzet, mondjuk 10-15 évvel ezelőtti állapotokhoz képest, ugyanis sokkal több területet művelés alatt tartanak, és sokkal jobb kultúrállapotban vannak a termőterületek. Hogyan néz ki egyébként az ország pollen térképe, vagy parlagfű térképe, hogyha csak erre az egy gyom növényre vetítjük a pollen térképet? A mi megyénk fertőzöttnek számít, és a pollen koncentráció is általában a magasabb szinten fordul elő. Ennek meggyőződésünk szerint az is az oka, hogy a szomszédos országokban, Ukrajnában, illetve Romániában egyáltalán nem foglalkoznak a parlagfűmentesítéssel, legalábbis állami szinten nem. De ugye tudjuk azt, hogy sokkal több elhanyagolt vagy félig művelt terület van, és ott sokkal nagyobb a probléma. És a pollen az több száz kilométert is tud a széllel terjedni, és meg ezek a megjelenhetnek, meg valószínűleg meg is jelennek a mi megyénkben is. A levegőben, tehát az allergiásokat nem tudjuk így módon megnyugtatni. Még Ukrajna és Románia mellett Szerbiát is emlegetik, hogy ott sem foglalkoznak a parlagfű írtásával, tehát nincs egyfajta jogszabály vagy törvényi szabályozás, ami arra kötelezné a föld tulajdonosokat, hogy kaszáljanak és írtsanak folyamatosan. Ön szerint mennyit javult a helyzet az elmúlt 4-5 évben? Csak az elmúlt 5 évben ezt a bizonyos légifelderítést is módszeresen és rendszeresen végzik, ami sokat segített azért feltérképezni azt, hogy hol van ilyen gyomnövény. Igen, mert a mi megyénkben több éve csináljuk ezt a légifelderítést. Az első évben nekünk is voltak kétségeink, de nagyon jól lehet látni a növényt, be lehet azonosítani ezt a gyomot a magasból. Nagyon nagy területet látunk egyszerre, és körülbelül 100 méter magasan repülünk, és akkor egy széles sávot tudunk pásztázni. Nagyon eredményes, még hogyha egy soknak is tűnik egyébként, a drágának tűnik, de fajlagosan, hogyha hektárra vetítjük vissza a felderítés költségeit, akkor sokkal olcsóbb, mint a lenti
szemlékkel történő beazonosítás. Ezt az ellenőrzést is egyfajta akciószerűen végzik, igaz, hogy van ennek egy bejelentési időpontja, arról már olvashattak, illetve hallhattak a nézők, hogy ezen a héten elindult bizonyos megyékben, már történik is, és itt Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében is lesz tehát, mikor, vagy hogyan tervezik, hogyan ütemezik az e-fajta ellenőrzéseket? Igen, tehát nem jelenti az egész ország területére vonatkozóan a légi felderítés, tehát nem fedi le az egész országot. A mi megyénk a között, a hét megye között van, ahol most ebben a hónapban a felderítés megkezdődik. A jövő héten kerül ránk sor. Ebben az évben az országos rendőrfőkapitányságnak a helikoptereivel fogjuk ezt csinálni, és várhatóan, vagy reményeink szerint majd augusztus végén, szeptember elején reméljük még egyszer sor került erre a dologra. Egyébként már folyamatosan július 1-e óta működik a parlagfű bejelentő rendszer, illetve hát július 1-e óta hivatalosan és jogszabályban rögzítetten a parlagfűvet írtani is kell a telek tulajdonosoknak, kert és föld tulajdonosoknak. Mi a tapasztalat? Betartják-e az időpontokat? Figyelnek-e ezekre az időpontokra? Nem véletlenül találják ki ezeket az időpontokat, hiszen a növénynek a növekedésével, virágzásával összefüggenek. Így van, hát ebben az évben ugye száraz telünk volt, száraz volt a tavasz is. A kultúrnövényekhez hasonlóan ez a gyom is vondatottabban kelt, kevesebb kelt ki a tavasz folyamán, és később is kezdett el virágozni. Még most is vannak nagyon sok olyan terület, ahol kijött a parlagfű, ott van, de még nem virágzik. Természetesen olyan területek is vannak, ahol már virágzik. A pollen koncentráció nem magas. Én azt gondolom két dolognak köszönhető. Egyrészt annak, hogy viszonylag kevés a virágzó egyedeknek a száma. A másik pedig az, hogy most az utóbbi években ugye csapadékosabb az idő, és ha csapadékos, nedvesebb az időjárás, akkor ugye az eső kimossa a levegőből a pollent, illetve a párás akkor is a pára megkötődik a pollen felületén, a faj súlya nagyobb lesz, vagy a súlya nagyobb lesz, és gyorsabban leülepszik. Tehát gyakorlatilag ennek is köszönhető, hogy most viszonylag kisebb a egyébként is egy kicsit itt ebben a megyében később indul el a virágzás, és hát a parlagfűnek is a csúcs az augusztus vége, szeptember és még október eleje is, tehát folyamatosan kell írtani, folyamatosan kell védekezni, és ezt hangsúlyozni is kell. Melyek a parlagfű elleni védekezésnek a legoptimálisabb módjai, módszerei? Az időpontról ugye már beszéltünk, hogy fontos az, hogy a virágzás előtt megkezdjék az írtást, kaszálást. Igen. Tehát a nagyon nagy területek, ugye a szántóföld és illetve a gyümölcsösök. Itt hatékony növényvédőszerek, gyomírtószerek állnak rendelkezésre, és megfelelő kultúrállapot létrehozásával, valamint megfelelő növényvédelmi technológia alkalmazásával meg lehet akadályozni ezeknek a magban nagyon sok évig elfekvő magvaknak a csirázását. Illetve ha posztemergens, tehát kelés utáni szereket alkalmazunk, akkor a kis néhány leveles parlagfű ellen hatékony növényvédőszerek állnak rendelkezésre. Hát fel kell venni a harcot ezzel a növényen, mert hogy 30-40 évig is megőrzi az életképességét, és ez semmiképpen sem jó. Ahol el kell indítani a hatósági eljárást, kényszerkaszálást kell elrendelni, és bírságot kell kiszabni, azt a hatóság a földhivatallal együtt kezdeményezi, illetve indítja el, a bírságot pedig be tudják-e hajtani a föld tulajdonosokon, tehát egyértelmű ez, hiszen régen ez problémát jelentett bizonyos területeknek meghatározni, hogy ki is a tulajdonos, vagy hová tartozik egy-egy terület. Igen, hát úgy működik a dolog, hogy vagy bejelentésre, vagy felderítésre a földhivatal azonosítja be azokat a fertőzött területeket, amelyeket megtalálunk, és a GPS koordináták által meghatározott területeket egy elektronikus rendszerbe, egy parlagfű információs rendszerbe viszi be, és ott
beazonosítja a földhasználót, illetve a föld, vagy a földtulajdonost, és ezt az elektronikus jegyzőkönyvet fogja átküldeni nekünk a növényvédelmi hatóságnak, és a növényvédelmi hatóság elrendeli a közérdekű védekezést, ha szükség van rá, ha időközben a földtulajdonos vagy a földhasználó nem védekezik, akkor mi ezt végre is hajtatjuk, és ezeket a költségeket ráterheljük a földhasználóra vagy a tulajdonosra, illetve bírságot kell kiszabnunk. A bírságnak a mértéke az 15 ezer forinttól 5 millió forintig terjed, illetve függ attól, hogy mekkora a fertőzött terület nagysága, valamint a fertőzés mértéke. No hát ezt nem érdemes megvárni. Köszönjük szépen, Sipos Ivor, hogy itt volt nálunk.